Sziasztok, én Milliluna vagyok, és ez itt egy szerverbemutató videó lenne, ahol fent vagyunk a Hungemcén, igen, Hungemcén. És mindjárt mutatom. Itt olyan van, hogy amikor leugrasz már, a rangokat még csinálják, de leugrunk a PvP-be. Itt már, hogy leugrottál, itt már PvP van. Igen, például mint itt. Például azt a gyereket is most meg kéne ölni. Így. Így. A mapot megmutatjuk, hát egy nem olyan nagy, nem is olyan kicsi. Vannak ilyen nagyon szép építmények amúgy. Itt a spawn, és szerintem ez az ilyen... Az egy ilyen. Mutasd be a kiteket. A kitek, mi most csak egy ilyen tűzoltó kitet kaptunk. A tűzoltó kitekben van egy tűzoltó, a tűzoltó az egy ilyet tartalmaz. Csak egy szettet. Van egy szett. A tűzoltóban van egy... Nem. Pont, hogy a tűzoltóban van egy gyémántkard, a végtelen egyes íj, nyílvessző, és van egy él 3-as kőbalta is hozzá. De, hogyha lehívtok a perkit seged, nem tudom milyen név seged, ahhoz jár ez a szett, ez a V2-es vas. De hogyha itt végignézitek, vannak nagyon szép például egy ilyen jégépítmény, ahol a tetején lehet mindenféle látni. Ott messze még épülnek szerintem szigetek, ha jól látom. Hol vagy itt a jég tetején? Tovább jöttem. Igen. Fent van a tulaj, tök kedves. Igen, tulaj tök kedves. Minden. A tulaj az rohadt jó. Úgyhogy vannak ilyenek, ahol sokat lehet pövöpözni. Vannak ládák, amikben vannak erejtetések, de még az is készül. Az is még csak készül. Itt egy jó kis PvP-rén, ahol leugrasz onnan. De itt is van egy ilyen kis fönti rész, ahova feljöhetsz, ahol ilyen nehezen lehet kilökni egymást. Itt is láthatjátok, hogy kiírja, ahol 400 lehet venni egy valamit. Láthatjátok, hogy kiírja a szerver, hogy rangvásárlás nem sokára elérhető. Igen. A leírásban kint lesz, hogy a szerver neve, az igen. IP, és ennyi. Ja, és még van valami jó építmény, ha jól láttam. Igen, ott van. Az nekem azt tetszik nekem ez a legjobban, ez a kínai szerűségesség valami. Ott vagy. Itt ez egy szép is ilyen talaj, ahol lehet PvP-zni. Meg ha bejössz, ez ilyen, van egy kis jump. Aminek megmutatjuk, hogy mi van a tetején. Tetején, ha feljövünk, akkor van egy szép kis kilátás, ahol valamit szerintem biztos, hogy lehet venni. Igen, itt van egy chest, amit még nem lehet nyitni, de azt már csinálják. Nem sokára meg lesz az is. De hogyha feljövünk a legtetejére, akkor innen be lehet látni az egészet. Csak ide nem tudtak feljönni, maximum idáig fel tudtak jönni. Ha szerencsétek van. Igen, ja. És majd ezt elő felrakom, utána majd fent lesz egy Bedwarsos videó is. Ja. Igen. Ezt már össze kell még vágnom, meg minden. Ott még valami épül, azt már láttam. Na, és akkor ennyi. Még miket kéne tudni? Az IP az leírásban lesz. Nem tudom, megkeresem. Itt van hungemc.minemarket.hu. Itt van, majd azt leírom a leírásba. Gyertek majd föl. Hát szerintem csak ennyi. Itt a spawnon, hogyha nincs kajátok, akkor itt lehet venni, itt ingyenes alma. Ingyenes alma. Megeszitek. Ja, és ennyi lett volna a videó, szerintem. Még egyszer bemutatom. Igen, és a spawnról még most vettem észre, hogy itt van egy ilyen kis jump az enchantolótól. Onnan, hogyha elmész, itt van egy chest. És szerintem ennyi, meg ott van. Itt is még szerintem lesz valami. És szerintem ennyi lett volna a videó. Itt volt velem Simbeni.
Ugye? Jó, akkor nem. Na, sziasztok!